Sziasztok, én Kitty vagyok, és ez itt az Annabelle csatorna második kérdez-felelekje. Kezdjük is. Az első. Miért kezdtél el videózni? Hát, sok videós inspirált, meg szerettem volna egy normális YouTube csatornát, mert az előzők mindig bebuktak. Második kérdés. Mi inspirált a videózáshoz? A stop motionjaimhez Claudine Rose, a Scream City című sorozatomhoz pedig Ever After High magyar. Harmadik. Mi a véleményed az új Welcome to Monster High filmről? Nekem nagyon nem tetszik. Konkrétan sokkal jobban megijedek ezektől a karakterektől, mint az előbbiektől. Komolyan. Következő kérdés. Miért kezdtél el videózni? Mert szerettem volna egy jó hobbit, és sokaknál láttam, hogy ez milyen jó dolog, és hát nagyon jól esik valakinek, hogy csinál egy videót, fölrakja, sok munkája van benne, és jó kommentek, lájkok érkeznek, szóval igen. Következő, szereted a sulit? Hát, csak azért szeretem, mert ott vannak a barátaim. Kövi, mi a kedvenc ételed? Hát, én nagyon szeretem az édes savanyú mártásos csirkét rizssel, a gyrost, a spagettit, a pizzát, a hotdogot, még sorolhatnám, úgy vagyok velem az édességek. Kövi kérdés. Kik a kedvenc videósaim? Claudine Rose, Ever After High magyar, Bernadette Benedek, Sirenus Michelius High és Liza Jester. Kövi, mit gondolsz a rossz kommentekről? Hát én még nem kaptam ilyet, ezt le is kopogom. De azt gondolom, hogy nem kell velük foglalkozni. Egyszerűen nem mondom ki, mit kell vele csinálni. Tudjátok ti azt. Következő kérdés. Szeretnél egy Astronova babát a Monster High New York filmjéből? Hát, régen akartam, de most már nem annyira. Tizedik, egyben az utolsó kérdés. Csinálsz az eredeti blondi babáddal egy sorozatot? Hát ez nem is olyan rossz ötlet. Megfontolom. Ennyi lett volna ez a kérdez-felelek videó. Akiket felsoroltam videósok, kérlek nézzétek meg a csatornáikat. Köszönöm, hogy megnéztetek, és like, komment és iratkozzatok fel, ha még nem tettétek. Sziasztok, Anna Berry voltam, és Kitty.